Nagyon nagy szeretettel köszöntünk megint mindenkit így a hónap végén a Balaton Parkról. Senkit ne ijesszen meg továbbra sem azt, hogy budapesti háttérben vagyunk. Ugye korábban vettük föl még tavaly a köröket, de most elemezzük őket és elmondunk mindent azokról az autókról, amikkel megyünk. Ezen a héten egy japán autó következik, Toyota Yaris GR. Ne menjetek sehova, már is kezdünk. Hedo. Az út, ami összeköt. Modell és hobbi, a Modellautóbázis. Csatornánk partnere az Unibet Magyarország. János, hozzád fordulok először. Yaris GR-rel azért az elmúlt időszakban igen sokféle konstellációban és permutációban és minden egyébben mentünk kakucson, és terv volt az, hogy hozzuk a Balatonra. Nem tudom, hogy pont ez az autó volt a terv, amelyik végül is érkezett, hiszen ugye akartunk Japánt, és ugye egy már volt is a Nissan személyében. És a Yaris GR az gyakorlatilag számunkra, meg a világ számára a modern Mitsubishi Evo és Subaru Impreza utánérzés, vagy legalábbis ugye a rallyba ez, de hát egy kisméretű motorral, oké, szép lóerővel meg föl lehet húzni az egekbe, de attól az még egy 3 hengeres motor lesz. Miért is érkezett, és mit kell pontosan tudnunk a kocsiról? Hát igazából, ugye, ha belegondolsz, gyakorlatilag már az egyetlen ilyen kicsi hot hatch, ami ennyire erős és összkerekes minden, tehát hogy kiveszett ez az állatfaj gyakorlatilag a kínálatból, és ilyen szempontból szerintem jó volt vele menni. Igen, már mentünk ugye még a tesztautóval, de nem az gyári gumival, meg utána ugye... Utána a másikkal, utána igen. Az Olivérével még alapállapotban. Olivérnél épül egy ilyen Olivérével majd fogunk menni még durvább állapotban, meg hát mentetek a versenyautóval is. Igen. Tehát, hogy azért ez már volt egy párszor. Igen. De hogy igazából szerintem egyébként egyik verzióban, talán az Olivéré volt az első, amelyik viszonylag jót is ment. Úgyhogy én nagyon kíváncsi voltam rá, és ilyen szempontból, hogy menjen egy kis autó is, ami azért nem gyenge, mert igazából ennél gyengébb autóval szerintem nagyjából értelme nincs a Balaton Parkon menni, igen. Majd az meg is látszik, hogy itt is ugye már ez viszonylag gyengének számít. Sajnos tényleg az van, hogy majd ha gazdálkodunk, hogy milyen autók lesznek még, akkor nem a 300 plusz lóerőt kell nézni, hanem a 400 plusz. Hozzátéve egyébként, ha tapasztalatokat kérdezed, ugye az egyik izgalmasabb meccset a Twingo kupa hozta a zóna versenyen, ami ennél sokkal gyengébb, és mégis hatalmas csaták voltak. Mondjuk, amikor elment a Twingo mezőny a célegyenesbe, és meg kellett várnunk azt, hogy újra visszaérnek. Hát egy szendvicset megehetünk. Igen, annyi. Erre akartam utalni. Figyelj, olyan szempontból akkor hozhatunk Twingót is, hogy akkor élőben tudjuk kommentálni majd így. Tehát még elmondjuk a negyedórás szöveget, a 2 kör lemegy. Igen. Csabi, te hogy vártad a Yaris-t egyébként? Nagyon. Nem, de egyébként tényleg, mert ugye ez egy kultautó manapság, tehát abszolút mindenki nagy badge-ben tartja, és nagyon népszerű, jó a hajtáslánca, jó a motorja, tehát tényleg egy izgalmas autó. Hozzátéve, hogy tényleg kakucson azért mentünk már egyszer-kétszer vele, és valahogy mindig marad bennem valami kis hiányérzet, hogy tök jó, de valahogy mégse az igazi. De kíváncsi voltam, hogy egy ilyen teljesen széria, mert ez az autó, ez teljesen széria volt, ez teljesen gyári állapotú, se nem jobb, se nem rosszabb, hogy na ez hogy működik a pályán. Főleg egy ilyen nagy pályán. Igen. Tényleg, is. Mielőtt vagy lincselnek minket, a GR Yaris, tudjuk mi is, hogy így hívják, de mi Yaris GR-nek. Igen. Ne is húzzuk. Kaptunk már miatta, csak azért. Mindent meg kell tanulni. Toyota. Nem húzzuk az időt, megnézzük Jani körét.
Reklámépítészeti megoldások a G-Ban Partners Kft-től. Látogatószámlálás, látogatóanalitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. A műsor támogatója a Székely Csemege. János, igazándiból azt kell mondanom, hogy amire Csabi utalt, hogy maradt hiányérzet, én azt most annyira nem érzem, hiszen egy nagyon-nagyon tiszta kört láttam, ahogy visszanéztem. Nem nagyon látok benne se hiányt, se hibát, tök pontos minden. Az egyetlen, ami nekem feltűnt, és kíváncsi vagyok majd az értékelésedre, hogy baromi hülye helyekre jönnek ki váltások. Hogy állandóan a kanyar közepén bele kellett váltanod a 3 henger miatt. Tehát sok a váltás, és hülyén jön ki a váltás. Hát figyelj, most ez más pályán meg lehet ez a jó, tehát Igen. ilyen szempontból. Nekem az volt a baj, tehát hogy a rossz sorrendben mentünk, tehát hogy jó, persze a Nissan nem rajtolt jobban, mint ez, de hogy ezzel, amikor elindultam, azt hittem, hogy az valami rossz buliba ültem be. Tehát hogy ahhoz képest, hogy az Audi fel akart szállni, itt meg ugye csipog, meg minden váltogatsz, és lenézek, még mindig nem annyival megyünk, és még mindig nem, és még mindig nem. És ugye az is szerencsé, hogy ezen nem semi-slick volt, tehát elsőre sikerült jól megmelegíteni, és igazából tényleg az volt, hogy végig a kör alatt, hogy kicsit úgy unatkoztam, talán mondtam is Csabinak a végén, hogy persze jó pofa minden, de hogy úgy nem fogott el az érzés. Ugye a másik autókban mindig volt valami miatt, hogy a Nissannal nagyon élveztem a menést, a Audiba aggódhattam a fék miatt, tehát mindig volt, ami lefoglalt. Volt valami feladat. Igen. Itt meg igazából úgy minden adta magát, de ezt mondtam, én is ezt látom, hogy olyan tök tiszta, olyan esetben. De hogy nem volt az a nagyon jó. És ami másik, hogy ami tényleg nagyon nagy gondom ezzel az autóval, hogy közben a hangélmény meg van kiábrándító. És egy pillanatig nem éreztem úgy, hogy akarnék vele még egy kört menni, és azt szerintem szomorú, mert amúgy tényleg gyorsan lehet vele menni meg minden, de hogy a másik, ami zavar, és egyébként tök jó, mert azóta kijött a GR Yarisból a új frissebb, és ezt erre már van, baromi magasan ülünk benne, ebbe még. Az új GR Yarisban már 2,5 centivel lentebb van a vezetőülés, erre már gondoltak, meg ugye az még erősebb, stb. De tényleg az volt, hogy megfordultam a 10-es kanyarba, és viszonylag jól sikerült, és utána végig csak néztem pont a fordulatszámérőt, és akkor pont hol kell váltani, és csak nem gyorsul, és ugye láttam, hogy a 200 esélye nincs, hogy elér. 192. Nekem az nagyon meglepő, én őszintén szóval, amikor elmentetek vele, hogy azért a GR Yaris az menjen már 200 fölött ezen a pályán mindenhol, mind a 3 részen is, és nem. Tehát végig olyasmi érzésem volt a motorerőtéren, mint a Nissannal, hogy a kocsi maga, ha erősebb lenne, sokkal jobb lenne, mert amúgy befordult mindenhova, tehát nem tudom szídni, meg pontosan körbeértem, meg engem ez az se zavart, hogy hol kell váltogatni, csak úgy nem ment előre, és hát ebből látszik, hogy nem ilyen típusú pályára fejlesztették, tehát ez az autó igenis egy kakucsra illik sokkal inkább, mint egy ennyire gyors pályára. Az idő egyébként 1.44.650, ami egy nagyon-nagyon légüres tér, hiszen a 350Z az 1.47 vége, ezelőtt meg 1.40-es, meg 39-es időnk van, tehát ez aztán most egy őrült légüres tér. Ha benézed a lóerőt, hogy hova, tehát az 261 lóerő, az 500-asok. Igen, tehát abban is légüresben van. Kilométer per órában egyébként meg ugye nincs annyira távol, hiszen a Nissannal 190 volt a tempó, de ezzel meg 192, tehát az azért nem egy óriás. Hát ott is a teljesítményben az volt a legközelebb hozzá, hogy az gyárilag 286 volt, ha jól emlékszem. Tehát most az egy kicsivel talán erősebb, bár nem tudom, hogy az-e. Igazából ugye tömegben is 1,3 tonna egy GR Yaris, szerintem a Nissan is, mivel az egy épített pályautó, az is könnyített volt már. Igen. Persze valószínűleg nehezebb, mint a Yaris, de hogy igazából ahhoz lehetett méregetni, csak ezen utcai gumi volt. Igen. Ezen utcai gumi volt, azon meg semi-slick, tehát hogy ez az igazi különbség. Szerintem a semi-slickkel menne egy 2-vel jobbat, vagy 3-val, és akkor ennyi. Nézzük meg, Csabi, mit tudott ebből még kihozni?
Csabi, mondom az időeredményt, 1.45.982, az 1,3 másodperccel lassabban, ami nekem egyébként alapvetően nagyon meglepő Janihoz képest, mert a te köröd is tiszta volt. Azt vettem észre a belső kamerás képek ellenőrzésénél, hogy olyan keményebben bántál a kocsival, és ami nagyon meglepő volt, és tőled nagyon szokatlan, hogy mindenki azt szokta mondani, a kommentelők is, hogy te úgy mész 200 fölött, mint hogyha a Tesco-ba mennél vásárolni. Itt pedig feszült volt az arcod, de nem azért, mert bármi baj van, hanem szerintem a hiányérzet miatt. De ezt csak belegondolom, kíváncsi vagyok a véleményedre. Igen, nekem is úgy rémlik, hogy nem igazán élveztem ezt. Amellett, hogy persze az autó tette a dolgát, meg minden, de ugye a hajtást is lehet variálni, hogy most milyen hajtás legyen, és elvileg a legoptimálisabb hajtás volt a körülményekhez, hogy hátul is hajtson sokat, de nem hajt eleget hátul nekem, vagy szóval, hogy nem úgy mozgott, ahogy azt én szeretném. Lehet, hogy az első gumik is egy kicsit már ugye elmelegedtek, és nem fordult olyan pontosan. Szóval ugye az egész olyan, nekem nem hozta azt, amit vártam tőle sajnos. Teljesítményben is azt éreztem, igen, hogy ráfordulok a nagy egyenesre, és akkor semmi. Tehát, hogy persze megy előre, meg tök jó, meg minden, de hogy úgy ott még úgy kéne, hogy haladjon. Tehát mintha ilyen 120-150 környékén úgy elvennék az erejét idézőjelbe, tehát ott már. Tehát ez inkább kis pályára jó autó szerintem. Persze egy rally autó nem kell, hogy 200 fölött jó legyen, vagy a 200-akat nyaldossa, hiszen a rally nem arról szól, vagy hát ugye inkább alacsonyabb tartományba, de szerintem ennek az autónak a szűkebb, kanyargósabb dolgok azok jobban fekszenek. Hozzátéve, hogy nekem ott se ez lenne az igazi élményautó, nekem mondjuk egy GT86 vagy hívjuk GR-nek, vagy pedig egy Supra, az sokkal inkább, ha már márkán belül akarunk maradni, az nekem sokkal nagyobb élményautó, mint mondjuk ez. De azért, mert én inkább az aszfaltot, meg a hátsó hajtást szeretem. Egyébként, hogy mennyire tolhatta az elejét, meg mennyire nem tudtál már pontos lenni, azt az is mutatja, hogy a 10-es kanyar kijáratánál ezzel az autóval találtad el először úgy a rázót, hogy hallani is a belsőn, hogy átmentél rajta oda-vissza, és egyébként ezáltal a végsebességed is 190 lett 92-vel szemben, ami ugye meg már a Nissannak a sebessége. Igen, ugye próbáltam provokálni így úgy, amúgy, hogy legalább a kijáraton hajtson annyit hátul, hogy kicsit túlkormányzottá váljon, hogy szépen ki tudjon jönni a kanyarból, de esélyem nem volt már, bármit is csináltam vele, úgyhogy ott meg már mindegy. Nem véletlenül a rallisok is először a hajtás kompjúterhez próbálnak hozzányúlni, mert alapvetően nagyon elsőkerekesként viselkedik ez az autó. És ugye mindig ez volt a bajotok a kapucsos körökön is, hogy ott is mindegyik verzió elsőkerekes volt. A hátulja az csak jön utána. És hát ugye Oliver is elmondta, hogy amikor mentetek a kocsival, amikor forgattuk, még elsőkerekes volt nagyon, és ők is a hajtással dolgoztak a legtöbbet, hogy tudjon driftelni, meg tudjon haladni. Igen. És onnantól van értelme egyébként tuningolni, és ha el tudod érni, hogy a hátulja többet hajtson vele. Igen, tehát ez most egy olyan, mint egy elsőkerékhajtású autó, csak persze hátul is hajt, de nem lesz túl kormányzó. Igen, de ezt a hajtást ezt maximum a rajtba élveztétek, sehol máshol. Kb. Igen, vagy annak az előnyét. Jó, figyelj, ez a széria, ez ilyen autó, igazán relatíve biztonságosan jól vezethető, hiszen ugye a túlkormányzottságot egy avatatlan kéz nehezebben kezeli, mint az alulkormányzottságot, sokkal biztonságosabb, ha úgy tetszik, tehát hogy értem ezt is, de ha úgy nézzük, mint élményautó, akkor nekem ez a legnagyobb hiányossága. Beszéljünk egy mondatot még a pozitívumáról, hogy viszont cserébe ez az autó is kibírta gond nélkül fékügyileg a 4 kört, tehát hogy ezt nem kell túlüteni. Abszolút. Hát meg igazából tényleg, ha így nézzük, szerintem az egyik legmegbízhatóbban működő, nem csak fék a hajtás. Tehát azért mondom, hogy ez egy nagyon jó autó, csak ezen a pályán úgy nagyon elvérzett, túl semleges, túl gyenge, de itt csak ide. Tehát, hogy minden más pályára valószínűleg jó, persze azt szűkebb pályákon még inkább gond lehet, hogy ortolósként viselkedni, de minden működött benne, meg minden pontosan, meg én tudtam vele még pontosan menni, de tényleg én is éreztem, hogy az orrát azért többet használja, mint kéne. A fék is tényleg zseniálisan működött végig, bár Csabi ment vele másodjára, tehát neki kell. De utána se kellett pluszba üteni. Semmi. Tehát szerintem amit tud, azt tartósan tudja, csak egy GR modelltől azt várnám, hogy azért ennél egy kicsit izgágább, fickósabb. Persze most ugye kijött belőle már a frissített verzió, úgyhogy ki kéne próbálni az milyen,
Ott láthatóan azért figyeltek a visszajelzésekre, hogy erősebb is lett, csomó minden változott, aztán futómű is keményebb lett, tehát hogy majd reméljük szerzünk egy olyat is. Nem mondom, hogy a Balatonon megyünk vele, mert szerintem sok értelme nincs, de a Kakucson hátra sokkal jobban fog menni. Urak, nagyon köszönöm, nektek is, hogy itt voltatok. Jövő héten újra Kakucs, aztán pedig egy hónap múlva érkezünk megint a Balatonparkról. Addig is kövessetek bennünket Instán, Facebookon, YouTube-on, jövő héten találkozunk. Sziasztok! A következő adásban egy új márka mutatkozik be itt a Laptimingban, a Jaguar személyében, amelyből egy 575 lóerős R változatot hoztak nekünk, de hogy ne csak ez legyen, hanem az egy Porsche is legyen velünk, egy 718-as is itt lesz, amin vannak kisebb módosítások, úgyhogy talán az abszolút idő is veszélybe kerülhet. Támogatónk a sportruházat és a küzdősportok szakértője, a BP Fight. Modell és hobbi, a Modellautóbázis. Hedo. Az út, ami összeköt. A műsor támogatója a Székely Csemege. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Laptiming adásokról sem.